Most lesz 2 éve, hogy együtt dolgozom a Lensmarttal, úgyhogy nézzük meg, hogy eddig mik voltak a kedvenc szemüvegeim. És a 2 kedvenc napszemüvegemet is megmutatom majd. Ez volt az a szemüveg, ami az első rendelésekben benne volt, és ezt egy évig használtam, és még, ahogy láthatjátok, tökéletesen működik, és semmi baja nincsen. Viszont már vágytam egy kis változatosságra, úgyhogy lecseréltem. És ezt a szemüveget használtam az utóbbi időben. Kerestem ezt a szemüveget is a Lensmart oldalán, viszont ezt most nem találtam készleten, de azért ideírom majd a nevét, hogy hát ha majd készleten lesz. És most megint vágytam egy kis változatosságra, úgyhogy arra gondoltam, hogy megint lecserélem a fekete keretet egy arany-rózsaszín kombinációra. Én ezt a színt szeretem magamon a legjobban, én azt szeretem, hogyha vékony a kerete egy szemüvegnek, mert akkor egyáltalán nem zavar a látásomba, úgyhogy a napokban most ezt szoktam használni. Itt van ez a szemüveg is, ami egyébként nagyon tetszik, csak amint mondtam, én a vékony keretű szemüvegeket szeretem, és ennek kicsit vastagabb, viszont nagyon-nagyon tetszik. Tehát, hogy így magamon én ezt nagyon élem, és esetleg, hogyha még szőkébb lennék, és újra be lenne festve a hajam, akkor szerintem még bombább lenne. Ezt a napszemüveget is szerintem már több mint egy éve hordom a kocsiba, én csak ott szoktam napszemüveget használni vezetéshez, ugyanis nekem dioptriásak a napszemüvegeim, és mikor autóval megyek, igazából csak akkor szoktam napszemüveget használni, hogy vezetés közben ne zavarjon a napfény. Viszont ezen a nyáron beújítottam egy másik napszemüvegre is, úgyhogy most ezt is be fogjuk tenni a kocsiba, és akkor tudom cserélgetni ezt a 2 szemüveget. Úgyhogy nekem most ezek a kedvenc szemüvegeim, kíváncsi vagyok, hogy nektek melyik tetszik ezek közül. Kódomat megtaláljátok a leírásba, de egyébként ide a képernyőre is ki fogom írni. Mindenképp használjátok ki, mert tényleg baromi jó minőségű szemüvegeket árulnak, és baromi jó áron. Ha tehettem volna, és hamarabb tudok erről a lehetőségről, soha többet nem adtam volna ki 100 000-eket egy darab szemüvegért, és válogassatok kedvetekre, ugyanis rengeteg szemüveg van fent az oldalon, nagyon sok lehetőség közül tudtok válogatni, úgyhogy használjátok ki. Puszi nektek, sziasztok!